Sziasztok! Ebben a videóban beszélgetni fogunk a naphoz legközelebbi csillagokról, dőlj hátra egy popcornnal, és élvezd a videót! A Földhöz legközelebbi csillagok rendkívül izgalmasak, mert alaposabban tanulmányozhatjuk őket, mint a távolabbiakat. Alpha Centauri rendszer, ez a Földhöz legközelebbi csillagrendszer, körülbelül 4,37 fényévre található. Valójában 3 csillagból áll, az Alpha Centauria, az Alpha Centauri B, ezek a naphoz hasonló sárga törpék, és a Proxima Centauri, egy vörös törpe. Proxima Centauri, a nap legközelebbi szomszédja, a Proxima Centauri egy vörös törpe, amely a Földtől mindössze 4,2 fényévre található, ezzel a naphoz legközelebbi csillag. Érdekessége, hogy nem látható szabad szemmel, mert rendkívül halvány. Bolygói, a Proxima Centauri körül eddig legalább 3 bolygót fedeztek fel, Proxima Centauri B, ez a bolygó nagyjából a Föld tömegével egyezik meg, és a lakhatósági zónában kering a csillaga körül. Ez azt jelenti, hogy elméletileg folyékony víz is lehet a felszínén, bár az erős csillagfáklyák miatt a körülmények nem ideálisak. Proxima Centauri C, egy nagyobb, Neptunushoz hasonló méretű bolygó, ami távolabb kering a csillagtól. Proxima Centauri D, ez a legkisebb ismert bolygója, tömege a Földének mindössze 1/4. A csillagához rendkívül közel kering, egy fordulata alig több mint 5 napig tart. Csillagfáklyák és lakhatóság, a Proxima Centauri aktív csillag, gyakran bocsát ki erős csillagfáklyákat. Ezek a kitörések rendkívül erős röntgen és ultraibolya sugárzást okoznak, ami komolyan befolyásolhatja a közeli bolygók, például a Proxima B légkörét és lakhatóságát. Az erős sugárzás akár el is pusztíthatja a felszínen lévő életet, és elpárologtathatja a bolygó légkörét. Jövőbeli űrutazás, a csillaghoz való közelsége miatt a Proxima Centauri potenciális célpont a jövőbeli csillagközi űrutazási küldetések számára. Jelenleg a Breakthrough Starshot projekt azt kutatja, hogyan lehetne parányi nanokézműves űrhajókat a fénysebesség 20%-ával eljuttatni a Proxima Centaurihoz, hogy felvételeket és adatokat gyűjtsenek a rendszer bolygóiról. Az utazás ilyen sebességgel is több mint 20 évig tartana. Az Alpha Centauria, más néven Rigil Kentaurus, a naphoz legközelebbi csillagrendszer, az Alpha Centauri 3-as rendszerének legnagyobb tagja. Főbb jellemzői, naphoz való hasonlóság. Az Alpha Centauria egy G2V típusú csillag, ami azt jelenti, hogy nagyon hasonló a napunkhoz. Hőmérséklete, tömege és sugárzási energiája is rendkívül közel áll a mi csillagunkéhoz. Kettős rendszer, az Alpha Centauria egy kettős rendszer tagja, az Alpha Centauri B csillaggal kering egymás körül. A B csillag egy narancssárga, K1V típusú csillag, amely kisebb és halványabb, mint az Alpha Centauria csillag. Bolygók keresése, a csillagászok nagy erőkkel kutatnak bolygók után az Alpha Centauria és B körül, mivel ezek a csillagok viszonylag közel vannak a Földhöz, és lakható zónáikban lehetnek potenciálisan életre alkalmas exobolygók. Távol a naptól, bár a naphoz legközelebbi csillagrendszer tagja, az Alpha Centauria még így is 4,37 fényév távolságra van tőlünk. Ez azt jelenti, hogy a fény, amit ma látunk tőle, több mint 4 évvel ezelőtt indult el a csillagból. Az Alpha Centauri B, más néven Rigil Kentaurus B, egy narancssárga csillag, ami a napunkhoz legközelebbi csillagrendszer, az Alpha Centauri része. Ez egy K-típusú fősorozati csillag, ami azt jelenti, hogy a felszíni hőmérséklete alacsonyabb és a fénye gyengébb, mint a napé. Érdekességek. 3 csillag együtt, az Alpha Centauri B valójában egy 3-as csillagrendszer tagja. A rendszert az Alpha Centauria, napunkhoz hasonló sárga csillag, az Alpha Centauri B és a Proxima Centauri, egy vörös törpe, alkotja. A Proxima Centauri a Földhöz legközelebbi csillag. Körülötte keringő bolygó. 2012-ben a kutatók felfedeztek egy bolygót, az Alpha Centauri BBT, amely a csillag körül kering. Ez volt az első bizonyíték egy bolygó létezésére ebben a rendszerben. Később azonban kiderült, hogy valószínűleg egy téves mérés eredménye volt, és a bolygó létezése még bizonytalan. Hasonlókor, mint a napunk, az Alpha Centauri rendszer csillagai nagyjából ugyanolyan idősek, mint a napunk, körülbelül 4,85 milliárd évesek. Ez az információ hasznos a csillagászok számára, mivel segíthet megérteni a csillagfejlődés folyamatát. Távolság és keringés. Az Alpha Centauri B átlagosan körülbelül 3,5 milliárd kilométerre kering az Alpha Centauriától.
A keringési ideje körülbelül 80 év, így egy emberi élet során alig érzékelhető a mozgásuk. Potenciálisan lakható bolygók. Bár az Alpha Centauri BB létezése bizonytalan, a kutatók továbbra is keresnek a rendszerben olyan bolygókat, amelyek a lakható zónában keringenek, ahol a víz folyékony állapotban maradhat. Az Alpha Centauri B lakható zónája sokkal közelebb van a csillaghoz, mint a naprendszerben, mivel a csillag gyengébb a napnál. Ennyi volt mára a videó. Ha tetszett, akkor lájkold, iratkozz fel, és kapcsold be a feliratkozás melletti csengőt, találkozunk egy következő videóban, addig is, sziasztok!